Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság a hármas kapcsolatban lévőknél, mit lehet róla tudni, mármint róluk, a kapcsolatukról, mi történik velük, hogy vannak ők, általában amit szoktam kérdezni, és az én olvasásomban van egy olyan páros, akik életvitelszerűen együtt élnek, és van egy, akik nem, de ők energetikailag kapcsolódnak, és teljesen lényegtelen, hogy melyik volt előbb. A lényeg az, hogy most mi a helyzet, ennek megfelelően teszem fel a kérdéseket, és várom a válaszokat, és azzal kezdünk, hogy mi újság ebben a kapcsolatban. Először abban a kapcsolatban, ahol együtt élnek, életvitelszerűen. Lássuk, mit tudhatunk meg az együtt élők kapcsolatáról, milyen az a kapcsolat, hogy vannak ők, mit tudhatunk meg. Jelenleg úgy látom, hogy elég puskaporosott a hangulat, ad-hoc a mindennapi megéléseik, egyik nap így élnek, máskor úgy, egyik nap tudnak beszélgetni egymással, másnap meg már nagyon egymásnak feszülnek az indulatok. Szóval úgy látom, hogy ez egy olyan kapcsolódás, ami nagyon változékony, viszont ott van a kapcsolatban a remény ígérete vagy a vágya, hogy megújul, illetve a megújulás az egyfajta anyagi téren is lehetséges, mert pillanatnyilag olyan, mintha a kiüresedés jelei mutatkoznának ebben a kapcsolatban, és akkor ennek a megújulását remélik a jövőben. Megkérdezem akkor, hogy mit tudhatunk meg a szerencsétlenségről, hogy miért van ez itt. A félelemtől, a veszteségtől való félelem miatti nagy vagy felfokozott szomorúság, felfokozott érzelmek azok, ami miatt itt a kapcsolat maga ilyen hektikusan működik, tehát nagyon egyszer fenn, nagyon egyszer lent, egyszer jól vagyunk egymással, egyszer nem, ki tudunk jönni egymással, aztán nem. Itt valószínűleg arról is lehet szó, hogy nem tisztázzák a dolgokat egymással, illetve, hogyha már hosszabb ideje megvan ez a kapcsolat, itt sok minden nem lett tisztázva a múltban, amin már túlhaladt az idő, és ez az, amikor már nem tudjuk a másikat úgy elviselni, még ha tisztáznánk a dolgokat, akkor sem. Megnézzük még a kevés pénzt, hogy akkor itt mit jelent. Úgy látom, hogy az, amit mondtam, hogy a múltban voltak tisztázatlan dolgok, a viták után, amikor valamilyen vita volt, nem lettek megbeszélve, hogy milyen félreértésből adódott, milyen nézetkülönbségből adottak a viták, és amikor ez nem lesz hosszú időn keresztül megbeszélve, kiegyenlítve, akkor bizony, egy idő után odáig fajulnak a dolgok, hogy szinte már visszafordíthatatlan, főleg, hogyha más irányba fejlődnek el a párok egy hosszú ideig tartó kapcsolatnál, ez igazán benne van. Úgyhogy itt most arról van szó, hogy ez a pár ilyen nagyon egyszer fent, egyszer lent üzemmódban működik. Megnézzük a másik párost, ahol a középső személy és a harmadik személy kapcsolatáról van szó, akik nem élnek együtt. Róluk mit tudhatunk meg? No, itt láthatóan az a felállás pillanatnyilag, hogy
nagyon vágynak arra, hogy legyen közöttük egy hosszabb és tartósabb kapcsolat. Ehhez viszont célszerű lenne hátrahagyni a mellébeszéléseket, a hazugságokat, a tisztázatlan dolgokat, olyan, mint hogyha az előző folytatnám azzal, hogyha itt a középső személy egy új kapcsolatot szeretne, akkor ebben a kapcsolatban már úgy indítson, hogy minden olyan félreérthető dolgot beszéljünk meg, hogy ne vezessen ugyanoda, ahova a másik, ugyanis ha ez nem történik meg, akkor sokkal gyorsabb idő alatt ugyanarra az eredményre jut ez a kapcsolat is, mint az előző. És ez látható, vagy ez szokott előfordulni akkor is, amikor az ember fia vagy lánya második, harmadik kapcsolatból is már kizuhan, mert tarthatatlan állapot volt ott, és mindegyikben ugyanezt történt, hogy menet közben nem lett megbeszélve, illetve elbeszéltek egymás mellett, mert én azt hittem, hogy ő azt gondolja, ő meg azt hitte, hogy azt gondolom, és ő így értette, én meg úgy értettem, és ez abból fakad, hogy teljesen más környezetben nevelődünk, mások lesznek az alap beállítottságunk. Tudjátok, az autónak is van egy alapjárata, és mindegyiknek más az alapjárat, és van amelyikhez ahhoz, hogy az alapjárattól ne fulladjon le az autó, még kuplungolni is kell. A régi autókról beszélek, tudjátok, nem ez a hiper-szuper újabb, bár ezek is ugyanígy működnek, csak egy csomó mindent átvette a helyettünk a gép, és itt is lehet az, hogy azt hiszük, hogy átvette a gép tőlünk, hogy majd megoldja valaki helyettünk, de nem. Ugyanúgy kell oda tenni magunkat, hogy megbeszéljük azt, hogy kinek mi a jó és kinek mi nem, és itt erről lenne szó. Ennek az ígérete van itt mondjuk most. Megnézzük a tolvajt, mi van itt emögött. A hirtelen kirobbanó viták lehetőségét lehet ezzel csökkenteni, hogyha nincsenek eltitkolt dolgok, nincsenek olyan elhallgatott, félretett megbeszélni valók, azokkal el lehet kerülni ezeket a hirtelen kiüresedéshez vezető vitákat. Tehát, hogy a kapcsolat maga zátóira tud futni attól, hogyha ezek a viták gyakoriakká válnak. Még megnézzük a hamisságot. Itt például, hogyha ebben a kapcsolatban már vannak kialakult szokások, hogy már van az, hogy amikor találkozunk, akkor ide megyünk, ezt csináljuk, azt csináljuk, akkor itt nagyon fontos, hogy nem biztos, hogy mind a kettőnek megfelel ez, csak legfeljebb nem teszi szóvá, és ilyenkor fontos az, hogy ezt tegyük szóvá. Nem kell hagyni az elején, megfelelési kényszer vezet ilyenkor, hogy a másiknak annyira a kedvében akarunk járni, viszont utána a másik meg elhiszi, hogy ez neked is jó, nekem is jó, akkor így csináljuk, viszont hosszú távon ezt meg már nagyon utálni fogja az, aki korán nem tette szóvá, úgyhogy itt érdemes lenne az, hogy ezt minél előbb megtenni, hogyha valami olyan dolgot csináltok, ami neked igazán nem tetszik, akkor mondd meg, hogy figyelj, tudunk ezzel másképp vagy változtatni, mert ez nekem annyira nem jön be. Ez nagyon fontos lenne ebbe a kapcsolódásban, mint ahogy ezt eddig már mondtam, hogy ne legyen olyan, mint az előző, mert ugyanarra a sorsra jut. Akkor most megnézzük azt, hogy mit gondolnak egymásról a kapcsolatban lévő személyek. Először az együtt élőknél nézzük. Kettőt kérek minden esetben, és először hogyan gondolkodik a középső személyről a társ. A társa és a társa vagy a középső személy a társról.
hát a társa abban bízik, hogy a középső személy megmarad értéknek. Tehát a középső személy értéke az nem változik, vagy abban bízik, hogy a középső személy továbbra is biztosítja a megfelelő anyagi forrást a kapcsolatban, amire szükségük van, vagy amit ő elvár. Nézzük akkor bővebbet, mit tudhatunk meg erről. Hát olyan külső körülmények lehetségesek, amelyek nem pozitív irányba vitték el itt az anyagi helyzetet, és elég hirtelenül történhettek ezek a dolgok, ami a társat kiakasztotta, őt nagyon rosszul érintette, és most azért abban reménykedik, hogy visszaállít az anyagi stabilitás kettejük között, illetve ebben a kapcsolatban, hát ha történik valami pozitív dolog. A középső személy viszont határozottan úgy éli meg, pontosan ennek az anyagi bizonytalanságnak a másik vetületéből, hogy így a társal kapcsolatosan ő nem tud bízni benne. Megnézzük, hogy miért nem tud bízni a társban. Érzelmileg lehetett közöttük olyan kommunikáció, amiben a társ olyan módon fejezte ki a gondolatait, amivel a középső személyt érzelmileg sértette meg, és lehet, hogy nem is egyszer, akár arra vonatkozóan is, hogy már a múltban is, hogy ő nem képes rendesen biztosítani, vagy az ő szükségleteit, nem tudja neki megadni azt, amire neki szüksége van, és talán ez volt az egyik kiváltó oka annak is, hogy itt a középső személy egy harmadik személy iránt kezdett érdeklődni, akitől vagy hát remélte azt, hogy megkapja azt a pozitív visszacsatolást, pozitív impulzust, amire neki szüksége van, és a társa meg nem adta meg, és bizony ezért van benne ez a nagy bizalmatlanság, ahogy az elején mondtam, érzelmileg is, hogy eléggé felkavaró, megrázó dolgokat élt meg vele, vagy legalábbis ez jut az eszébe. Nem biztos, hogy csak ezt, de a középső személy most csak erre tud gondolni. És ilyen szelektív a gondolkodásunk egyébként, attól függően, hogy milyen rezgés szinten vagyunk, mert ha ilyen nagyon alacsony rezgés szinten vagyunk, akkor a szép dolgokra nem tudunk gondolni, ezért szükséges az önmunka, hogy emeljük a rezgés szintünket, és a rezgés szint emeléssel jönnek az új és jó dolgok az életünkbe. Na, akkor megnézzük, hogy a másik kapcsolatban hogyan vélekednek egymásról. Kettőt kérek itt is. Először a középső személy mit gondol a harmadik személyről, és a harmadik személy mit gondol a középső személyről. Lehet, hogy itt nem mondja el a középső személy az anyagiakkal, a munkával kapcsolatos nehézségeit, akár azt is, hogy nincs munkája, vagy megváltoztak az anyagi viszonyai, de itt biztos, hogy eltitkolt
eltitkol a harmadik személy elől valamit, ami nagyon fontos abból a szempontból, hogy miért tartja távol magát most ettől a kapcsolattól, illetve itt ebből megnézzük a bővebb információkat. Itt is lehet, hogy úgy érzi a középső személy, hogy a harmadik személynek fontosak fontos a stabil háttér, és fontosak azok, hogy ő jól érezze magát, viszont azzal, hogy nem mondja el azokat a veszteségeket, amiket ők érték anyagilag, és ez már egy jó ideje megvan az életében, ezzel viszont kockáztatja azt, hogy ha kiderül, akkor majd akkor a harmadik személy az tényleg nagyon maga alatt lesz, és a középső személy ettől nagyon is tart. Míg a harmadik személynél úgy látom, hogy az ő életében jelentős változások vannak, így a hétköznapok szintjén is. Megnézzük, hogy mit jelent itt ez a... Ő úgy éli meg, hogy ő nagyon szeretne, ahogy a vágyai valamilyen módon vágyait ő kifejezésre jutassa a hétköznapi megélésekben is, de nem tudja, hogy erre a középső személy mennyire lenne vevő, nem biztos abban, hogy tetszene neki. Itt azt hiszem, hogy most ez egy olyan kapcsolódás, amiről beszélünk, hogy most egy olyan stádiumban vannak, amikor nem egymásra fókuszálnak ők, hanem mindenki a saját kis nehézségeivel van elfoglalva, és itt a gondolatok erről beszélnek, hogy ők most nem egymásra figyelnek, hanem saját belső világukkal vannak küzdelemben. Megnézzük, hogy milyen érzések vannak itt a párokban, azoknál, akik együtt élnek. Lássuk az ő érzelmüket, hogyan, mit éreznek egymás iránt, kettőt, először a társ, a középső személy iránt, mit érez iránta, és a középső személy a társ iránt. Itt úgy látom, hogy a társ ragaszkodik ahhoz, hogy ő neki mit ígért annak idején a középső személy. Ez az ígéret, ez lehetett elhangozhatott hivatalos helyen is, tehát, hogy itt egy hivatalos kapcsolatról beszélünk, de elhangozhatott úgy is, hogy ilyen nagyon mély lelkiséggel, vagy legalábbis így vette a társ ezt annak idején, így fogadta, vagy így értelmezte. Megnézzük akkor a bővebbet. Bizony, és ez érzelmileg őt nagyon elbizonytalanítja, nagyon-nagyon rosszul éli meg, hogy ő nem kapja meg azt, amit ígértek neki régen, illetve hogy régen azért működött ez a kapcsolat, de újabban már, hogyha vannak közös gyerekek, akkor csak a gyerekek tartják össze, illetve újabban már csak ha nincsenek gyerekek, akkor a régi emlékek tartja össze ezt a kapcsolatot. A középső személynél azt látjuk, hogy az ő érzéseiben hátat fordított ennek a társnak, bár nem teljesen könnyedén éli meg ezt a hátatfordítást, hanem szinte belebetegszik abba, hogy ezt meg kell tennie. Valahol ő is érezheti ezt a fajta régi ígéretnek a kötőerejét, de az biztos, hogy ő szeretne hátat fordítani, csak nem olyan egyszerű. Megnézzük, hogy miért nem olyan egyszerű.
Itt visszaköszön az érzéseibe, a középső személy érzéseibe az, ami az elején kijött, hogy lehet, hogy azért nem tud jó szívvel hátat fordítani ennek a kapcsolatnak, mert ő egyfajta anyagi biztonságot és stabilitást ígért, amit viszont nem tud megadni, jelenleg semmiképpen sem tud megadni, és csak a szerencse változásában bízhat, és most nem lát rá más esélyt, hogy ebben történhet valami más, valami jó fordulat, mint a szerencse, illetve az égi támogatás. Megnézzük a másik kapcsolatban milyen érzések vannak, mit éreznek ők egymás iránt. Kettőt, először a középső személy a harmadik személy iránt, és akkor a harmadik személy a középső személy iránt mit érez. Középső személy ettől a kapcsolattól sokat vár. Egyrészt az, hogy a találkozások megújulásától is sokat vár, annak is arra is nagy hangsúlyt fektet, másrészt pedig a folytatódástól is sokat vár. Megnézzük akkor, hogy mit vár itt még. Itt lehetséges, hogy olyanban is bízik, hogy itt a harmadik személy valamiképpen tudja az ő stabilizálódását elősegíteni, bár az is benne van a kétség, hogy így a harmadik személy emiatt az előbb is már látható volt, hogy ő itt is az anyagiak miatt aggódik, hogy ezért majd őt el fogja utasítani, és lelkileg is el fog tőle távolodni. Tehát, hogy itt ez a fajta megújulás, ennek a kockázatát is magában rejti. És a harmadik személy részéről pedig azt látjuk az érzések szintjén, hogy ő nem túl jól érzi magát, azért, mert a körülmények nem úgy alakulnak, ahogyan azt ő vagy ők várták. Megnézzük, hogy miért nem úgy alakultak. Itt lehetséges, hogy azért, mert hogy talán amikor megismerkedtek, úgy tűnt, hogy a középső személy az jobb anyagi körülmények között van, mint ahogy most képzeli a harmadik személy. De az is lehet, hogy nem mondom, hogy ködösítés volt, vagy túlzás a középső személy részéről, de mégis olyan, mintha itt most ilyen nagyobbnak látná, vagy látta volna a harmadik személy itt az anyagi stabilitást, mint amilyen volt, és a nehezítő körülmény az pedig a másik kapcsolatban a középső személlyel szembeni elvárások megléte, illetve annak mondjuk így a megnyilvánulása ilyen viták, veszekedések formájában, és ez ami megnehezíti az ő érzéseit, hogy mi lehet ebből a kapcsolatból, és hogy vajon hogy reagál mindezekre a középső személy. Na, megnézzük akkor, hogy mire lehet számítani a jövőben, hogyan alakul ez a kapcsolat, ezek a kapcsolatok. Először, akik együtt élnek, az ő kapcsolatuk hogyan alakul, arról mit lehet tudni. Mit lehet tudni arról, hogy hogyan alakul ez a kapcsolat. Úgy látom, hogy itt a társ az, aki most már elbizonytalanodott a tekintetben, hogy itt mi legyen, hogyan legyen tovább, viszont mivel még mindig középre jön ki a ház, ezért itt és mellé ráadásul a kitartás,
Hiába az elbizonytalanodás, ő még mindig foggal körömmel ragaszkodik egy valamihez, egy elképzeléshez, ami az eddigiekből látottak alapján eléggé álomnak tűnik. Úgy álomnak tűnik, hogy a realitás és az ő elképzelése között nagy a különbség. Megnézzük a bírót. A bizonytalanságát a társnak talán az is okozza, hogy túlságosan is a szerencsében bízott eddig, és erre ráébred, és hogy a múltban ezt, hát mondjuk erre tett fel mindent, a szerencsére való tehát a szerencsében való bizalomra, és ez volt az, ami, vagyis hát ez az, ami majd a következő időszakban hát hiányozni fog. Megnézzük még itt a féltékenységet. Milyen félelmek vannak benne. Az, hogy továbbra is megmarad a kapcsolatban az az anyagi instabilitás, amit az elején is láttuk, hogy továbbra sem javul a helyzet, és fél attól, hogy akkor ez hogyan befolyásolja az életüket, és hát e körül járnak a gondolatai. Itt nem érzelmekről van szó, itt olyan, mintha a kettejük kapcsolatának, a családnak, hogyha van családjuk, akkor annak az anyagi stabilitásáról. És itt nagyon nem jelenik meg se az, hogy hit lenne bennük, se az, hogy bizalom lenne. Nem, itt nagyon is csak az anyagi világra fókuszál. Megnézzük még akkor a másik kapcsolatnak a jövőjét, a következő 1-2 hetes időszakot, hogyan alakul, akik nem élnek együtt annál a párnál, hogyan alakul ez a kapcsolat a következő 1-2 hetes időszakban. Mit tudhatunk meg róla? Itt a középpontban a remény áll, bár a remény mellett igazság szerint kijött a hamisság is, ami azt is jelentheti, hogy a középső személy illúziókban ingatja a harmadik személyt, nem lesz vele őszinte és egyenes, inkább a vágyait mondja el jelenleg, és emiatt aztán a harmadik személy nem kap reális képet arról, hogy mire számíthat. És ezt bizony nagyon sokszor tapasztalom, hogy amikor a másik személy egyfajta ábrándozását osztja meg a társával, vagy párjával, a szerelmével, akivel együtt van, akkor a szerelme, a társa, a párja, az készpénznek veszi, és azt hiszi, hogy na ez lesz. Hát a legritkább esetben szól ez arról, mondjuk 10-ből 1, maximum 2 esetben szól arról, hogy ez lesz, hogy valóban a fennmaradó 8-9 esetben az csak ábránd. Tehát amire várnak a nézők egy jelentős része, hogy mert azt mondta, annak a 80-90%-a az csak ábránd volt a részéről, azt osztotta meg, pillanatnyi élménye hatására, és nem igazán lehet arra biztos számítani, hogy az megtörténik. És sajnos ennek a nyomát látom itt is, hogy itt olyan dolgok történnek, olyan időszak várható, amikor mondjuk így a harmadik személy erre ráébred. Nézzük akkor a szomorúságot. Az ok itt a háttérben megint a pénz, és a belső megélése. A pénzhiánynak a belső megélése az teljesen különböző lehet.
egyik őknél is, másik őknál is. Lehet, hogy az egyiknek nem annyira számít, a másiknak viszont csak az számít, ez viszont nem lett letisztázva, és akkor emlékeztek talán, hogy a legelső kérdésnél az jött ki, hogy itt célszerű lenne megbeszélni ezeket a nézet különbségeket, ha már a másik kapcsolatban a középső személy ezt nem tette meg. Itt lehet, hogy pont ezen tudna segíteni, hogyha most megtennék, akkor a jövőben, mármint az, hogy melyik őjük mit vár el anyagilag, hogyan képzeli el az anyagi dolgokat, és akkor ezt így megbeszélnék, és ennek akkor megváltozna ez az egész. Megnézzük még a hamisságot. Ez a középső személy még mindig nem tudja magában bizonyosan, hogy ez az érzés, amit ő érez itt a harmadik személy felé, az mennyire erős, felére azzal, amit a másik kapcsolódás iránt érez. Egyenlő mélységű a két érzés, a két irányba való ragaszkodás. Ő még ezen fog dilemmázni továbbra is, és ez látszik itt, hogy erre lehet számítani a következő 1-2 hetes időszakban ebben a kapcsolódásban, és mint mondtam, bármilyen pici változtatás ezt az egészet meg tudja változtatni, jobb és rosszabb irányba is, és ezért nagyon fontos, hogy tudjuk, hogy mi történik, tudjuk, hogy mit kell ott tennünk, és itt nagyon-nagyon fontos. Köszönöm, hogy itt voltatok, köszönöm, hogy megnézitek a videókat. Az első kommentbe beteszem az elérhetőségemet, ahova tudtok írni, hogyha szeretnétek ez ügyben konzultálni személyesen a saját életetekre, akkor ott az e-mailben ezt időponttal is mindennel le tudjuk egyeztetni, úgyhogy arra ösztönzök mindenkit. Egyébként köszönöm a bármilyen más kommenteket, a bármilyen interakciókat is, amit tesztek, és mindenkinek minden jót kívánok addig, ameddig valahol ilyen módon, valahol nem találkozunk. Sziasztok!